ahogy látod, tőzsdei kereskedésről lesz szó, tehát hogyha nem érdekel a téma, akkor már most megállíthatod ezt a videót, de hogyha van időd, akkor nézd meg, és mondd le a következtetéseket majd a végén. Napjainkban a tőzsdét mindenki megismerhette már az interneten keresztül, ugyanis nagyon agresszív marketinggel próbálják az embereket bevonni a tőzsdei kereskedésbe, azaz próbálják, még így is hirdetik, hogy azzal a pénzzel szállj be a tőzsdére, amire nincs szükséged. Tehát azt a pénzt, amire az embereknek nincs feltétlenül szüksége, próbálják azoktól, akik vállalkozó szelleműek és belekezdenek, próbálják úgymond, hát hogy így mondjam, elvenni. És ez elsősorban annak köszönhető, hogy nem valóságos információkkal látják el azokat, akik belekezdenek a kereskedésbe. Tehát, hogyha valaki találkozik a tőzsdei kereskedéssel, és neki fog mondjuk egy gyakorló számlán, az elején nem ért semmit, és felkeres az interneten különböző oldalakat, hogy tanuljon, akkor gyakorlatilag azt fogja megtanulni, hogy hogy legyen a nagy kereskedőknek a prédája, és hogy adja át a számára nem szükséges, vagy sok esetben szükséges, és még nem egyszer talán kölcsönként pénzét is hogyan adja át a nagykereskedőknek. Most a tőzsde működése az természetesen matematikai alapú számokból áll. Ha megnéztek egy ilyen diagramot, azt gondolom mindenki tudhatja, hogy egy diagramnak akármilyen legyen, mindig van koordinátorrendszere, és mindig vannak a hátterében matematikai alapok. Az itt látható diagramok, azok mind-mind fontos diagramok, gyakorlatilag a legszéles körben elterjedt diagramok, és némelyiküket igen híres kereskedők találták fel. Amit még tudni kell, az az, hogy mivel matematikai alapokon működik a tőzsde, ezért természetesen manapság a technika világában már robotokkal, kereskedő szoftverekkel kereskednek a nagy tőkések, tehát már nem ülnek egész nap mondjuk a monitor előtt, vagy nem töltik az egész napjukat azzal, hogy a tőzsdei áraknak a változását figyelik, hanem robotokat állítanak rá a kereskedésre, amelyek különböző szignálokra belépnek vagy kilépnek különböző pénzösszegekkel. Na most napjainkban ennek köszönhetően először is a piac rendkívül változékony lett. Tehát nem trendel annyit, nem egy irányba halad hosszabb időn keresztül, hanem össze-vissza mozog. És ez mind-mind a robotoknak köszönhető. Ugyanakkor viszont napjaink egy másik sajátossága, hogy mivel rengeteg ember fog időről időre bele a tőzsdei kereskedésbe, folyamatosan növekedik a kereskedésnek a volumene, tehát folyamatosan nagyobb pénz fordul meg a tőzsdén. Így tehát napjainknak a tőzsde világa sajátságos szabályrendszerrel rendelkezik, amelyre sajátságos stratégiára van szükség. Az évtizedek során rengeteg nyereséges stratégiát találtak ki, és rengeteg jó stratégiát, viszont azt tudni kell, én nem tudom, hogy ez régen, az elmúlt évtizedekben hogy volt, viszont azt tudni kell, hogy az utóbbi időben évről évre, esetleg hónapról hónapra folyamatosan változik a piacnak a természete, tehát egyetlen kialakított merev stratégia képtelen arra, hogy hosszabb időn keresztül nyereséget eredményezzen. Tehát hiába vannak a múltban bevált olyan stratégiák, amik komoly alapokon vannak, fekszenek, és nagy eredményeket hoztak egy bizonyos időben, manapság, vagy éppen ma, vagy ebben az időszakban lehet, hogy nem fognak működni egyáltalán. Viszont a piacnak van egy alaptermészete, ami az ár körül mozog. Az itt látható indikátoroknak a nagy része az árral kapcsolatos. És ezek az indikátorok a megfelelő módon értelmezve megmutatják azt, hogy mikor várható nagyobb mozgás. Ha például én ide teszem ezt a vonalat, számomra itt az indikátorok világosan mutatják azt, hogy emelkedés fog következni, és ugyanezek a körülmények érvényesülnek
minden mozgás, nagyobb volumenű mozgás előtt, hogyha visszaelemzünk a diagramon. Nem is szeretném a továbbiakban szaporítani a szót, hanem az én célom az, hogyha vannak kereskedők, vannak olyanok, akiket érdekel a tőzsde, és komolyan szeretnének vele foglalkozni, akkor én tudok a számukra nyújtani egy alapszínvonalú, és valószínűleg az alapnál valamivel nagyobb színvonalú oktatást, technikai oktatást, pszichológiai oktatást, és gyakorlatilag mindent, ami felmerül a kereskedéssel kapcsolatban. Ugyanakkor a MetaTrader platformnak az oktatását is természetesen vállalom, hiszen annélkül nem lehet a tőzsdei kereskedést manapság véghez vinni, mivel a brokerek 80%-a ezt a platformot használja. Ezzel a stratégiával gyakorlatilag 70-80%-ban meg lehet határozni azt, hogy mikor fog történni és milyen irányba nagyobb volumenű mozgás. Ez pedig a 80%-os eredmény 70-80, de legyen inkább 60-80, hogy ne legyünk túl végletesek. Egy ilyen eredmény a megfelelő kockázat és pénzmenedzsmenttel hatalmas profitszerzési lehetőség. Lehet, hogy ez a videó és amiket itt elmondok most mesének tűnik, de gondoljunk csak bele, hogy az egész tőzsdei kereskedés arra megy ki, hogy a kistőkések pénzét a nagytőkések úgymond bekebelezzék. De a tőzsdének igenis vannak törvényszerűségei, és a régi korokban is mindig akadtak olyanok, akik az aktuális szabályokat kijátszották, és hatalmas vagyonokra tettek szert. Nem kell hatalmas vagyonokban gondolkodni, egy kis volumenű eredményesség is napjaink színvonalához mérten akár egy fizetéspótlás, vagy akár egy fő jövedelmi forrás is lehet. Ha valaki úgy érzi, hogy érdekli a dolog, akkor nyugodtan jelentkezzen, megtalálja az elérhetőségeimet a hirdetésben, illetve a videó alatt. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és további szép napot kívánok mindenkinek!